Nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm a kedves egybegyűlteket ezen a nagyon szép délutánon. Nagyon szép azért, mert itt Makón most egy nagyon szép koncertnek, térzenének lehetnek tanulni, és azért nagyon szép, mert egyrészt a mi zenekarunk föllép, de nem csak a mi zenekarunk lép föl, a Magánzeneiskola Utánpótlás Gyermekfúvó zenekara, hanem a Dokmányi Ernő Zeneiskola Budapestről érkezett zenekar is föllép, és én úgy gondolom, hogy az is az iskolának az utánpótlás együttese, és hogy két gyermekzenekar találkozik, szórakoztatják önöket, mindenki megmutatja, milyen darabokkal készült a mai alkalomra, és a végén pedig a két zenekar közösen együtt, olyan 70-80 fő fiatalok együtt fognak játszani.